No. Szerbusztok, gyerekik! Kedves gyerekek, kész-e? Indul az esti mese. No. Hát sziasztok! Metal Gear Solid The Twin Snakes folytatódik, én pedig ott is vagyok. Aki esetleg nem tudná, ennek lehet egy új kelletű információ, ott is vagyok. Most egyébként a diszk 2-vel indítottam el, tehát hogy ez így működik, hát sejtettem is, hogy legalább be is baszna, hogy ilyen egyesek kell indítani és berakni a kettőt. Tehát, hogy a kettessel is elindítja a játékot, csak nyilván nem mindegy, hogy hol tartasz a mentésbe. Na, mission log. Az, hogy megállítsa az új típusú nukleáris fegyverek kilövését, Snake-nek használnia kell ezt a vészhelyzeti leállító kulcsokat, vagy el kell pusztítani magát, ugye ezt a Metal Gear fegyvert. Snake megütközött Liquiddel, aki ez a Hind D nevű helikopterrel volt tetőn, a kommunikációs torony B tetején. Legyőzte, aztán a torony északi részén lévő hómező felé vette az irányt, habár ott a Sniper Wolf várt rá. Miután megnyert ezt a sniper csatát, Snake elindult a föld alatti főműveleti bázis bejárata felé. Igen, tehát a tojáról ugye ezt a Sniper Wolfot tettük el lából, aki hál' Istennek nem beszélt 5 órán keresztül. Csak 1 órán keresztül. Oké, ezt nem kell. Én meg kellek, ugye? Igen. Jó, mi kellek valakinek? Szia, macikám! Minzu Mansi. Ide be tudok menni? Ez egy 1-es szintű ajtó. Nem tudom, gyerekek, ez a game engem valamiért így beszippantott. Nincs kedve mással játszani, csak ezzel. Aha, bandage. A kurva anyja. Ez mi? Ez kik voltak ezek? Ja, tornyok, jó. Jó, akkor menjünk tovább. Arra nincs semmi. De, ott is... Már itt mennyi ajtó van. Meg hócsaj. Ott egy csomó akna van. Thomas. Itt mi lehet bent? Istenem. Nem is tudom, mit kéne bedobni. Ez az. Hát még egy van.
Micsoda plan floor. Sem a kaját. Na, jó van. Majd jó étvágyat hozzá. 7-es szintű. De azt mondom már néha ezzel a... Itt tudok bemenni. Ja. Szevasz, Krisz! Mi zöld, Krisz? Elég sötét van, úgyhogy most jól jön ez a Night Vision. Oké. Nice, nagyon jól haladok most. Minden rendben. Most nálam is egyenlőre úgy néz ki, hogy minden oké. És ma egy jobb hírű napot éltem meg ma. Voltam a második körös orvosi vizsgálatokon, és azt mondták, hogy nincs zöld hályog, viszont ugye az ér problémám azzal, hogy menni kell. Úgyhogy most örülök. Szia, Martin! A kurva életbe, bazd meg! Lebaszott ez a geci, nem is láttam. Szia, Martin! Snake, answer me! Snake! Snake! Majd a Martin is, mikor kópunk, meghal, és így fogom, hogy Martin! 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 Lehet, hogy nem is jó ez a... De ez engem miért lök le? Faszomba lök ez le engem. Nem is ott van. De ez ennyire, hogy így meg tud ütni. Ja, hogy Google is tudom. Aha, szóval... Másik... Tippem, hogy ez...
Ha nem tud Google átmenni, akkor nem tudom, hogy megyek át, de most már tudom. Martina híres kis faszú. Egész nap a fában csak szuszú. Ő egy fanyűvő kis bogár. Mindig beleeszi magát. Martina híres kis faszú. Egész nap a fában szú. Oh. Várjunk, lehet, hogy nem is erre kell jönni. Vagyis, hogy erre kell jönni, csak erre nézzek körbe. Martina híres kis faszú. Itt is van egy nagy ajtó. Plusz. Erre mi van? Hogy miért van itt ilyen kohó, vagy mi? Ha bár mondjuk azokat a Metal Gear-eket, amikor gyártják, mert lehet, hogy itt gyártották, azokhoz kell. Ugye nagy fém eszköz, tankok, nem tudom én, robotgépek. Ki gyogosa. Martin, és megy jogos Martin, látod? Most nem tudom, hogy erre menjek, vagy azon a kis átjár. Nézzük meg az átjár, nyomok kis szévet, max visszajövök. Mindjárt kész az első résznek a felirata egyébként. Csak ilyen esténként tudok vele egy picit haladni. El is fáradok bennem. Van szövegkönyv, amiből kimásolom, nem nagyon kell fordítani. Bár azért egyszer-kétszer bele kellett nyúlni. Gáz. Basz meg. Istenem. Micsoda, vettem fel egy body armort? Aha. Nice. És már van egy body armorom is. Kérdés, hogy elhasználódik-e? Kitában nem kell először. Oh. Akkor előre. Az jó, mert amikor nem tudom mit vegyek fel a bal oldalra, akkor felveszem a body armort, ez tök király. Na itt most tényleg kurvára Splinter Cell a játékba, az meg. De kajak. Egy az egybe Splinter Cell. Senki nem járkál itt. De
Basszom már balsztikkemmel, mi van most, nem tudom. Vere. Nézzünk körbe. És ott, hogy... Ja, aha, ez egy ilyen felvonó lesz, aha, és hát ilyen teherlift. Jó, menjünk. De, hülye. Latina. Csip már Martin. Csak bejön, beköszönt a baszti. Na most ezek kik? Wow. Tudok eldobni ezt a grinédet? Lehet, hogy egyszerűbb lett volna lövöldözni. De mondom, hogy kapok egy embust. Az meg. Ja, itt van. Jó, anyádnak a picsája. Hogy még egy ilyen ambush úlik majd a nyakamba. Meglátjuk. Ezek mi ezekben? Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Don't worry, the monitor's off. Okay. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point?
Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Yeah? And then going undercover to investigate the Mafia in New York. Yeah, what about it? It was all a big lie. What did you say? It was really bothering me. Why would she lie about it? She lied? She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah? At the time when Edgar Hoover was head of the FBI, there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 50s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago, not New York. But you better check it out. The chief and the president mysteriously dying. That ninja. Too many strange things are happening. are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Ugye most fölhívott ez a mester, és azt mondta, hogy hát az FBI-s múltjának köszönhetően utána nézett egy-két dolognak, és az a Naomi Hunter, aki minket ugyanúgy így hívogatné, aki a ilyen tudományos tanácsadó vagy ki, azt mondta ez a master, hogy hát hogy ön kamu volt az a sztori az apjáról, hogy New York-i maffia beépülésekkel foglalkozott meg, mit tudom én mi, hogy nem is New Yorkban volt az nem a Chicagóban, tehát hogy ilyen kamu sztorit adott elő, úgyhogy most így ez így elég gyanús, és így, ja, most így azt hisznék, hogy akkor ez a Naomi valami kém. Tehát hogy a terroristáknak egy kémje. Hideg van. Hideg van, bazd meg, szerint. Mert a hipotermiát kap. Bár nem, mert a ruha megvéd minket. Arról volt szó. Jaj, tudom miért vannak hollók, mert ez a Raven vagy ki ez. Aha. Ez a boss jön. Vulkán Raven. Az a stukker, gyerekek. This is the end of the road for you, right, my friends? They're becoming excited. Hát egy picit. Most állítottam este a fényerőt. Próbáltam ilyen szembaráti bizét csinálni a monitoromra, most kicsit olyan sötét a játék. És visszaállítom, hogy a defaultra, az alapra. Talán így jó. How dare you kill my friends? Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. But that was no true battle.
Hát egy boss jön, gyerekek. Amúgy szerintem akkor már tényleg nem vagyunk nagyon messze. The ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The ravens say you are a true warrior. Am I hallucinating? I can't move. The raven has put the mark of death upon you. Blood from the east flows within your veins. Ah, your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Inuit and Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I. There's no crows in my family tree. You ready? I am not fond of snakes, but you are family, so I cannot complain. But there will be no holding back. You live in Alaska, too. You know of the World Eskimo Indian Olympics. With that strength, you must have been training in the stick pull and four-man carry. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It's an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical Miről strength. beszél az ilyen You wanna pull each főhúzásra? other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. Mi van? Ilyen This ősöknek isn't ilyen glorious. It's just plain killing. kihívásáról Violence isn't beszél. a sport. Well, we will see if there is iron in your words. Arctornáztatom magam, mielőtt még valami megkérdezi, mi bajom van. Ha, került a Big Gun. Geci, mekkora az a helikopterágyú, bazd meg, ezt sod, hogy elbírja. Szia, Maci. Ez mi? Anti-amazing, press A button hold to release. Ezt nem tudom mi. Tényleg ez a Nikitával ezzel kéne menni.
Jaj, bazd nézzük, megvettem. Azért már akartam menni, de mindegy. És miért rohangál? Miért rohangál? Be kéne lőni egy ilyen nyugtakó. Megint nem látom a ellen. Nem értem most mi ez a rohanás. De nem ezt akartam, bazd meg.
miért eddig tök jó volt ez a szisztem, most egyszer meglőttem és elkezdett rohangálni. Nem fog tudni mögé lőni. Fut. Miért fut? Győzzél le, persze az a legjobb. Tök egyszerűen kéne lenni ennek a feladatnak. Nem tudom mitől kezdett sprintelni, ez annyira nem... is mondjam... Ez így nem jó. Hogy?
De ez mi? Mi, hogy én is beleizélek, bassz meg? Ne csináld már a sajátomba, bassz meg. Jó, szia Gabi! Hát bazdmeg legalább, amikor lerakom, akkor hagyna már egy-két másodperc, míg eljövök onnan, hogy ne robbanjon már fel. Lerakom, az fölrobban. Just as the boss said, it is my existence which is no longer needed in this world. És Gabi, most megint jön egy fél óra alá. Duma. Mit szólsz, Gabi? De menjünk már, hajj már meg, geci. My flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Earth who bore me. Snake! I will be watching you. Understand? I'll be watching you. Snake, take this security card. It will open that door. What? Nézzek, itt minden boss, hogyha levered, ilyen aranyos lesz. Mint a kocsmában, amikor leizélsz egy salertán, egy csicskád lesz. You and the boss, you are from another world. A world that I do not wish to know. Go and do battle with him. I will be watching from above. First, I'll give you a hint. The man you saw die before your eyes. That was not the DARPA chief. Ez nem azért volt. It was Decoy Octopus, a member of Foxhound. Decoy Octopus. He was a master of disguise. He copied his subjects down to the blood, so he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death? But why go to so much trouble? Why impersonate the chief? That is the end of my hint. Ez most nem fog szerintem. Szia, Yuri! Of the riddle yourself. In the natural world, there is no such thing as boundless slaughter. There is always an end to it, but you are different.
Milyen bölcs ez a neonáci varjú, The path you walk on has varjús no gyerek. end. No matter Varjú how náci. far you go, or how many corpses you crawl over, the killing will never end. It's a future without hope. Hear me, Snake. My spirit will be watching you. Olyan volt ez a vulkán réven is. Jó, haladunk gyerekek, haladunk, baszki! Nem gondoltam, hogy Metal Gear Solidot így nyilván tolni amúgy, nekem ez mindig It's about ilyen... Naomi. Turn your monitor off. What about Naomi? Damn. Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. So what is this about Naomi? Okay, maybe we'd better let the Colonel hear this too. Yeah. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. And? There is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's not the woman we know. The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identification papers. So then who is she really? She must be some kind of spy. A spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So, you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. A different group? It couldn't be. Place her under arrest, Colonel. What? She's betrayed us, Colonel. She needs to be arrested and interrogated to find out who she's with. If she's one of their spies, then we're in big trouble. What do you mean? Oh, nothing. Colonel, have you let her in on some kind of vital secret or something? Does this have anything to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I have no idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. Igen, tehát ez a mester most megint jelentkezett, hogy kiderítette, hogy a Naomi Hunter, ő nem is Naomi Hunter, és őt becsatlakozott az ezredes is, meglepődött ő is ezen. Nem tudják ki egy kém, Naomi Hunter valahol közép-keleten eltűnt már egy ideje. Úgyhogy most tré van, mert hogy ez a Naomi tudott az egész hadműveletről. Így most elég nagy szopó van, mert akkor leadhatta a drótot ugye itt a terroristáknak. És mondta az ezredes, hogy akkor ennek utána jár. Ja, és mit ad Isten, most a csaj pont eltűnt. Így hol van Naomi, és akkor hát a Naomi így kiment. Tehát, hogy így nincs a helyén. Úgyhogy... ez így most érdekes. Jó. Akkor... De várj, amúgy adott most egy kártyát. És itt... hátrébb volt 7-es szintű. Ja, de nem, vissza kell menni. No, nem. Akkor nem. Nem menjünk most, ennyire nem akarok visszamenni. Még lehet amúgy is vissza kell. Menjünk picsába. Bár meg lehet ott olyan cucc az ajtó mögött, ami...
Menjünk vissza, most ezen nem múljék. Lehet, hogy van benne egy olyan fegyver, vagy bármi, ami kéne. És igazából a játék azért is számít arra, hogy leleményesek vagyunk, és ahá, hogy ott volt egy ajtó. Utána ezt akkor szemből kell futni, bazd meg. Készítsük be azért a kamaszt. Ezt. Képzeld, Gabikám, már Gyurinak meséltem. Voltam ma ugye a második körös ilyen vizsgálatokon. Egész délelőtt ott voltam. Délután 1:30. Nincs zöld hályogom. Viszont az érrel azzal még üzélni kell, hogy még menni vizsgálatokra, hogy mitől van egy ilyen mini trombózis a szememben. És ja. És azon is értem, hogy kicsit megint változtatok az életmódomon. Tehát, hogy így próbálok ilyen vérhigító étrendet tartani. Egyébként sok mag... Ez ki a fasz? De jaj, bazd meg, itt egy csomót kéne visszamenni. Nem? Oké. Oké, ide akartam hogy visszaelni. Itt volt egy 7-es ajtó. Itt. Ez az. Van a csapda. Csapda nincs, lézer van-e? Nincs. Na, de csak ennyi lőszer. Akkor vissza. Máshol nem volt. Ez 6-os. 1-es, jó. Akkor vissza. Jó, ennyi, de legalább megnéztük. Izé Nikitában volt csak lőszer. Igazából. Ez annyira nem fagyott ki amúgy sem. Nem később veled. Fő Gabikám, nyugodtadsz. Most már nyugodt lehetsz, apikám. De úgy izgultál, értem, tudom. Sírtál. Párnádat telesírtad éjszakánként. Yes, most az Atissal! Látod, Gyuri? Nagyon jól teszed. Nekem is több halat kéne ennem. Igaz, szedek ilyen omega-3 kapszulát. De több halat kéne ennem. Én notórius
hal nem evő vagyok, tehát én így kurára kerülöm a halat, pedig kéne. És azt tesz jót a szívnek, az agynak és a szemnek, meg a vérkeringésnek. Ma is olvastam, hogy rengeteg halat kell enni, és néha-néha, ilyen 2 naponta meginni egy ilyen pohár bort. Akkor öcsém, olyan egészséges vagy, beszarsz. Immunrendszereddel ket lehet megdönteni, ilyen diktatúrákat, meg minden. Rezsimeket, na, ezt akartam mondani. Úgyhogy ezt fogom csinálni. Akkor itt menjünk be. Jó sokat kellett visszamenni és egy szarajtót megnézni. Oké. Csaf grenade, az jó. Akkúra. Itt lenn mi van? Halál. De... Bazd meg, de bele sem mentem. Azt hallgassuk már meg, léci. Akkor Gabi mondja, de bele sem mentem. Van. Klippek. Gabi. Half-Life és Gábor. Oda be az ébe majd. Nem. De arra kell menni. Nem, itt szerintem az, hogy egy dobozra kell ugrani, mert nem tudsz beugrani, mert nem tudsz akkor átugrani a liftről szerintem. Dehogy, hát... Hogy ide kell tolni egy dobozt. megpróbálom. Ne próbáld meg, légy szíves. Picsába. Jó, bocs, én szúrtam el. Most én szúrtam el. Sorry. És közben eszik. Sorry. De mondom, Gabi, és... Jó, mondjuk. Feladtam. Próbáljuk meg ugye izével akkor. Miért nem rám hallgatsz, bazd meg? Ez lézeres? Ez a címe. Ez? Lézeres? De ez nem volt lézeres. Kurva jó. De ez nem volt lézeres. Imádom. Megrobbant ez most fel. Gábor a ninja. Kell csinálni. Húzd oda azt a nem szart. Csinálja ezt a szart. Nem tolja oda. Be akar a falba. Jó, gyere ki onnan. Várjál. De ne... És itt fel lehet menni, tudom, hogy fel lehet menni, mert megcsináltam. Alapjátékban megcsináltam. Faszom. Miért nem lehet megcsinálni? Van még egy. De azért faszomért ugrálsz. Ez az, de bele sem mentem. De ne tör, Gabi, lehet egy kérésem? Ne csinálj semmit, jó? De bele sem mentem. Jó, most a izé... Azért, mert rám ugrott. Tehát mondd, hogy lehet így megállt, rám forrult az a kis fejgeci, és pont a lézeren átugrott. És azt mondja, de bele sem mentem. Batom már. De Gabi, mit csináltál? Nem, most a headcrab ugrott. Ez kurva jó, geci. De ne tör, Gabi, lehet egy kérésem? Ne csinálj semmit, jó? De bele
se mentem. Jó, most a izé... Batom már. De Gabi, mit a szám. csináltál? Nem, most a headcrab. Batom már. De Gabi, mit... De bele se mentem. De bele se mentem. De bele se mentem. Jó, De bele se mentem. jó. Ez amikor így... Van 8-nál. Amikor így... Megjelenik az ajtóba egy terhes csaj, és így azt mondja Gábornak, hogy Gábor, tőled van a gyerek, és akkor így felháborik, hogy... De bele se mentem. Jó, De bele sem mentem! Ó, Geci, sírok, Geci. Kell csinálni. Jaj, Gabi, te egy isten vagy, komolyan magad módján. Hát Twitch klip, persze, hogy megvan. Ezeket azért leizélem, meg lássam, hogy jövök vissza. Látok, mit csinálják. Jó, ez így szar. De mi? Most mi? Ez hülye. Oké. Kamera is van. Ja, persze, hogy van. Ó, bazd meg. Nem... Ja. Kis. Megvan, Gabi. Ez meg is marad, de kincs bazzeng ez a videó. Kincs. Ó. Ez Metal Gear, Rex. Ez a fegyver. Tudom, hogy ez is ilyen gagyi amúgy. Tehát azt tetszik, hogy ilyen gagyi az egész, de hogy ilyen jónak van beállítva, hogy tetszik ez a stílus. Tehát amúgy ilyen olcsó az egész. Ilyen tank, érted? Tehát nincs benne ilyen nagy fantázia, de mégis így jó meg van színezve amúgy. És ez direkt, tehát nem azért nem tudtak volna kitalálni valami nagyon jó izét, hanem direkt Kojimának ez volt így a víziója. Hogy ez ilyen tök ilyen olcsó sztori, ilyen tank, Metal Gear, tudom én. De mégis feltöltötte egy ilyen érdekes sztorival amúgy. Sokszor meg ugye fordítottja van a játékoknak, hogy ilyen nagy látvány, meg mit tudom. Oda be tudok menni? Talán beférek. Nem. Mennyi résőm van?
vagyok. De mégis így feltöltött egy ilyen izével, ilyen... sztorival. Fennmennek. Fennmászkálnak. Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear. But it's strange. What is? There's nobody here. No guards, no mechanics. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. Na jó, de azt I've kéne... only got one of the three keys. Igen. And besides that, Még like két Ocelot kulcs kéne. said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course. But there are ways. Are you a hacker? Yep, that describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Oké. Tehát most nekünk Dr. Emmerich, azaz Ocelot segíteni fog, hogy leállítsuk ezt a kilövési rendszer, de ugye csak egy kártyánk van, és azt mondta, hogy ő majd fölmegy a Baker, tehát a Baker igazgatónak a számítógéphez is feltöri. Úgyhogy most elméletileg a Emmerich az így ilyen... Bassz már meg, lehet följönni, úgyhogy ne vegyen észre bár. Oké. Ez mi? De ez most miért jön ide? Hát nem igaz. Olyan mondom. De... Öcsém. Oké. Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his third security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I've never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Azt mondja, hogy hát nem igazán tud átlépni egyenlőre a biztonsági rendszeren, de még próbálkozik. Meg milyen jó lenne a rendes TPP kamerában látnám. Faszom történik előrébb. Gábor Palpatine is megvan. Nem, azt kitöröltem, de azt azért, mert tudod, mondtam, hogy fölvegyük majd újra. Vagy föl akartuk venni újra. Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? Haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought.
The nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one up until now? Because of the missile's rocket propulsion system. It would be picked up by enemy satellites. Because of that? But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. We learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. It would push back the signing of the START 3 treaty. If word gets out about this weapon, it'd cause a whole world of trouble. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You've changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested. Only simulated. You mean with VR experiments? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No. Ocelot took it from me. Damn. The terrorists tényleg have nálunk replaced volt the ez a dummy lemez. warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So, you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Na azt akarom mondani, hogy ugye most haladok meg sorba a játékokat, nekem megvan PS3-ra ez a HD Collection. Ugye ebben benne van a Metal Gear 2, a 3 és a Peace Walker. Metal Gear 2, Metal Gear 3, Peace Walker. Hogy a Peace Walker-t azt lehet, hogy így fogom játszani a... Egyébként lehet a 3-at is, azon gondolkoztam még, ezt eldöntöm, mert lehet, hogy nem PC-n fogom, hanem be. A 2-t fogom csak PC-n, mert ott lehet moddolni. De a Peace Walker-t az PS-en fogom nyomni, PS3-on. Ez szerintem az van PC-n. Azt hogy nézem már meg most, gyerekek. Gyorsan megnézem. Metal Gear Solid Peace Walker. Kell? Remastered version of the game that Metal Gear Peace Walker Edition ready to PlayStation Xbox 360 as part of Metal... Ja, és a HD Collection az a Remastered Edition-je. Ja, nem is tudnám, PC-n nincs. Jó, akkor király. Annó megvettem jó áron ezt a Metal Gear Collection-t, ugye már akkor bennem volt, hogy hát majd ez a szériával megismerkedünk, úgyhogy PS3 time lesz majd idővel. Úgyis nem árt, néha játszok vele. Ja nem, ez lent van, ez a kamera alattam. Oké.
snake. Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? That's part of it. Arms Tech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That, plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like they were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Most talált valami infókat ilyen pénzekről, hogy ez a DARPA chiefnek utaltak át lóvét, meg mit tudom én, de még mindig nem törte föl a rendszert. Az előző szöveg, ami előtte volt hívások, most nem tudom miről beszéltek, de valami a ezredes megint valamit eltitkolt a Snake elől. Ha? Szik ilyen geci? Az a move, bazd meg! Na ilyet se láttunk még. Valaki így menjen át egy ajtó túloldalára. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Chernihiv, Russia? No. There's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? Liquid. Nem halt meg, I'm sure Liquid. neither you nor Mr. Galukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site. If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be geci ez a forced to Liquid Snake. divulge the existence of a new and highly Atomterrorista destabilizing nuclear igazából. weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India... I see. Yes. When the other countries hear about the new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion. All for money. 1 millió! That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also Szia including the Valentin, Fox szép dye vaccine estét in our neked is, demands. szia! Fox dye. Mi nem követel 1 millió jent? Mint a Dr. Genya. True that it affects older people first. Az is sem ugye az ilyen terrorista. Because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with amphetamine and adrenaline levels in the blood. They deployed a product still in development into live combat. No surprise it was unreliable. They must have been desperate. In any case, have you heard from your friend Colonel Sergei Galukovich at Spetsnaz yet? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Most Gear's nem test tudom, launch hogy is egy ilyen successful. tankot nem lehet csak ugye elpusztítani. Most oké, hogy ez ilyen izé, de Very prudent man. most ez miért annyira There's veszélyes? nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world.
Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? That Galukovich, he's no warrior. He's a politician. Maybe so. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we joined forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. It's going to be a long war. We could still escape. We have the new nuclear power, and we're going to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? Fighting the whole world? From here, we can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar and totally immune to interception. Ja, ez itt a lényeg, hogy bárhová tud atomcsapást mérni innen, ebből az irányítóteremből. Ez itt a fő lényeg. És most igazából mindenkit ellenségnek tekint ez az űrge. Nem csak az amerikaiakat. I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, you can call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. Big Boss álma. Boss, you're not worried about the PAL being Ugye overridden? Big Boss ő egy ilyen előzmény öregebb karakter, majd erről mesélek egy kicsit. The DARPA chief and the Arms Tech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Snake, I found Baker's top secret Na, ez files. megtalálta a titkos fájlokat. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So, how do we deactivate them? Okay, you see, the override system that the president was talking about, it can Igen. also be used to input the detonation codes. Igen. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. Értem. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Csak egyszer lehet megpróbálni ezt a deaktiválós műveletet. But I only have the one. És mind a három kell, de csak egy van neki. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all three keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy? Yes, it's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in one. Clever. Aha! Tehát az a az a kulcskártya, mind a 3 kártya, csak hőmérsékletre átváltozik. És azt eddig nem tudtuk. Igen. 3 laptop van. Mindegyiken van különböző szimbólum. Balról jobbra kell bejelzni a kulcsot. Aha, ez az alacsony hőmérséklet. Ez meg a magas hőmérsékletű. Okay, I got it. First I change the shape of the card, and then I input them in order, right?
That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. Ha, But okos. here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system, and it's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Jó. Who's that? Bumszligolyó. Bazd meg! Öcsém, ez a Snake. Drainage ditch. Rejtette a kát. This is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Snake, you've got to get that key. Bazd meg! Ez kurvára nem jó. És le kell mennem. Ez így nagyon-nagyon nem jó. Kilőtte a kezünkbe az a buzi. Ez hogy tud már megint így lőni? Hát le van vágva a domináns keze. Faszom. Bandage. Ezt még épp marrá nem tudom, hogy kell használni a bandage-et. Tehát lényeg az, hogy ez a Liquid Snake, aki a gonosz Snake, hát ilyen világ uralomra akar törni, igazából nem is az nem, most itt pontosan nem tudtam kivenni, de ez a tipik klisés hogy ő majd itt az egész világot majd sakban tartja, ezzel a csúcs szuper újdonnan följavított Metal Gear cucca, ezzel a nagy gépszörnnyel. Plusz még lehet, hogy ebből van több is, tehát ez lehet csak egy példány, de hogy ezek képesek nukleáris csapást mérni bárhová, és úgy, hogy a radar nem veszi észre. Úgyhogy most ez itt a nagy terv, hogy ő... Ja, és most ki akar lőni egyet Kínára, csak úgy teszt, tehát úgy elrettentés gyanánt, hogy bemutatkozzon így a világnak. Úgyhogy ezt most kell, ezt kell majd meg... azért lehet, hogy itt kell bemenni a vízbe. Meg ezt a szart. Bazd meg. Oké. Mi újság, skacok, meséljetek valami jót. Ez a mi sav, vagy milyen fasz? Ez valami... sav. Snake, did you find the card key? Nem találtam meg a kocskat. Don't be ridiculous. You saw it fall into the drainage ditch, didn't you? The drainage ditch. Isn't there something odd about it? No. There are a lot of big rats, though. That's it, Snake. A rat must have eaten it. Now who's being ridiculous? No, I'm right. There's no other possibility. És megette egy Rats patkány a eat all kártyát. sorts of things. There's nothing unusual about that. Kojima mit szívott? Azért nézzük végig a vizet. Vagy mi ezt a löttyöt. Ez lehet, hogy ilyen nukleáris.
És ott van egy izé... Azt mondta, hogy nagy patkányok vannak itt, és azt mondja, a mester azt valószínűleg megette az egyik patkány. Tudom, le kell lőni egy patkányt, de én nem látok patkányt. Sehol. Patkányt. Time bomb. Ja, mert összettem egy ilyen időbombát. Na. Jó, ezt tudjuk. Jó. Csak nem mentettem. Gondoltam volna, hogy meghalok faszomba. És megint szedtem fel egy ilyen... Time bombot. Lehet, hogy valahol tudnám is használni. Aha. Meg beszpónolja mögém a izéket. Ott volt az a patkány. Az meg... Nice. Megvan a kulcs. Nice. Megetve a kis buziba. Lejtem és egyben megesz, érted? Úgyhogy finom lenne az a kártya. Megöltem. Szorom. Most ez hogy került ide ez a katona? Szóval mindig alszik. Aha, jó. Még kapott egyet, másikat nem, de ezt megöltem, most a szarom nem lehet mindig zélni. És hogy izé? Itt fönn is van?
Oké. Na de most nem indította még el a izét, vagy igen? A kilövés, nem? Oké, hol az a kártya? Hát ez nekem most egy narancssárgának tűnik. Igen. Tehát sorrendbe kell haladni, és a maga a kártya átváltozik majd más színűre. Okay, that takes care of PAL code number 1. Now, PAL number 2. Freeze the key. Freeze the key. Tudom. Sejtem. És mi történt? Valamiért töltött egyet a játék. Erre mi van amúgy? Semmi. Egyébként... hát van egy olyan opció, hogy magát a Metal Gear-t pusztítsuk el, de ez hogy? Nem így. Nem tudom, hogy ez hogy lehetséges. Viszont freeze the key, akkor vissza kéne mennünk egy olyan területről, hideg volt a kártya. Vagy ilyen fagy volt. És majd pirosnak is kell lennie kell, akkor majd valószínűleg oda, ahol ilyen azok a kohók voltak. Talán. Ez az ötletem támad. Szevasz, Deathlord. Lordius Mondeus. Deathlordius Fericus Londeus. Hát akkor erre vissza. Nincs nem amilyen hideget kicsinál, de nem. Nincs. Jaj, nem ezt akartam. Az meg. Altatni. De hogyha lehet nem ölöm meg, és az előzőt is véletlenül öltem meg. Ne, bazd meg. Szerintem megint jön majd egy őrjára. Nézzük meg, hogy mi van. Amikor rádióerősítést kérnek az őrjáratra, ezt már megfigyeltem, majd lehet ez a kettőbe, ezt most már jegyezzük meg a kettőre, ez ilyen tanulság. Hogy akkor célszerű gyorsan eljönni onnan, nem megvárni, mert akkor jön egy őrjárat. Tehát csak gyorsan át kell haladni, mert jönnek, felrúgdossák őket. Aha, itt van hideg. Na most itt hogy? Ez a tippem, hogy valahogy itt kell...
Lehetők itt katonák, az előbb itt rohantam végig. De miért? De miért? What's that? De hallod? Ezt nem hiszem el, ezt a gémet. Oké. Szóval... hogy kéne... hogy kéne a kártyát lehűteni, de mit kéne? Nem tudom eldobni valahogy a kártyát. Még eddig is nálam volt, és amikor itt harcoltam a vulkán Ravennel, akkor nem változott át a kártya, tehát érted? Átváltozott a kártya, geci! Úristen! 200 IQ, gyerekek, 200 IQ, 210 IQ. Kojima bácsi azért vágja itt a témát azért. Oké. Akkor most fölvisszük, benyomjuk a második laptopba. És akkor hogy lehet majd forró? Szerintem a lávánál amúgy. Ó, az a kohó volt, mondtam is, hogy milyen faszé van itt kohó. Küldj már, bazd. Oké, ugye dupla V. Nice. PAL code number 2 confirmed. Awaiting PAL code number 3. Na most kéne fölevíteni a There goes kártyát. PAL code number 2. Next comes PAL number 3. Warm the key. Egyébként lehet, hogy arra lett volna egy egyszerűbb mód, hogy hagyom, hogy a de nem, akkor meghalok. Eldobok egy bombát. Mondom, eldobok egy bombát. Gránátot. Ha nem. Jó, egy próbát megért.
Nem. Egyébként így ahogy így, tehát ebben a alap aspektusában mondom, ez a room kamerával, ami most egyik fő bajom a játéka, meg ugye az irányítás, igazából csak ez a kettő a baj vele. Így egyébként tényleg anti-Resident Evil, csak tehát a régi Resident Evil-ök egy picit mégsem, de úgy igen. De hát ugye Konami az ilyen Capcomnak a nemezise volt, ugye egymást majmolták, ugye hát a Silent Hill is egyébként Resident Evil-nek egy ilyen másolata, úgymond. Szér. Lehet, hogy ezeket nem is kéne átadgatni, csak szimplán így. Szimplán így átjön, faszom, én nem kell ezeket mindig átadgatni. Tehát hol voltak azok a... De egyébként ezeket le tudom lőni. Szóval. Belőttem. Szóval. Röpkedik sok izé vesz.
Snake. It's a No, Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination Egy weapon? új bérgyilkos fegyver. Have you ever heard of something called fox dye? No. Fox dye? Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but What are you Vírus. trying to say? it's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean Decoy Octopus, Igen. die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently Fox dye kills its victims by simulating a heart attack. Tehát van egy ilyen Fox Die vírus, ami kimondottan azt a célpontot fertőzi meg csak, és ilyen szívrohamot okoz. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure, but he still hasn't questioned her. Okay. I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages toward the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Na, lebukott és letartóztatta az öreg. So, she's being interrogated now. Most hallgatják ki. Interrogation. Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So, it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the fox dye vaccine must be around somewhere. Is that all you think about? But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Tehát arról beszéltek, hogy kiderítette ez a mester ezt a vírus izét, és hogy valószínűleg van rá esély, hogy a Snake-ket is megfertőzte a csaj, amikor beadta neki ezeket a nanobotokat, mert ugye a Snake-be beinjekcióztak ilyen, hát ilyen nano kis gépeket, amik így feljavítják a képességeit. És most mondta, hogy egyébként akkor jó lenne megtalálni ennek a Fox Die-nak a ellen szerét is, mert nagy valószínűséggel bennünk is benne van ez a vírus, ami megöl minket. Csavar hátán, gyerekek, ez követhetetlen. Jó, amúgy nekem tetszik a sztoria. Nagy utazás! A Gabi meleg van! Tényleg, bazd meg! Hát úgy tudnám felvíteni a kártyát, hogy odaadnám Gabinak. Vagy Gabi közelé, hogy odaíz, és így átlátlan a pirosra a kártya. Keressük meg Gabi, várjál, hol van Gabi? Gabi? Hol van Gabi? Nem látom Gabit, nem mindegy. Gabi a híres menek. Bassz meg! Bassz meg! Oké, na itt hova tegyem ezt a... Hol lehet itt a legmelegebb? Thermal Vision. Nem látok semmi.
Ezek hol vagy fenn vannak? Aha. Nézzük meg, beleugrok, megdöglök. Meg. Geci. Who's there? Ha? Most átváltott F-re. Jó van, jó helyen vagyunk. Meg kell várni, míg teljesen fölmelegszik a kártya. Na? Most lett nagyon jó. Csak nehogy mire visszaérünk, kihűljön. Ez úgy nem volna jó. Úgyhogy futi. Főleg, hogy át kell mennünk a izén. A fagyos részen. Kíváncsiak, hogy mire visszaérünk, mi lesz. Lehet, hogy itt már hűvösebb van, főleg átmegyünk a jeges faszomon, azt lehet, hogy full kiül a kártya. És legalább ilyen sárga lesz. Szerintem elnyomni. Oké, futi. Arra is gondoltam, hogy lehet, hogy futnom kell folyamatosan, hogy kimelegedjen a snake, tudod? Oké. Mi jók vagyunk. És most jön a hideg.
Oké. Nem időzünk. Oké. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know anything. My parents' face is my name. The name and ID I have now I just bought. But the reason why I study genetics, that was true. 'Cause you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from. Ez most a Naomi, aki lebukott. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s, a dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother. And him. Your big brother? Yes. Frank Yeager. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from starvation, and he shared his rations with me. Yes. Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. No. Gray Fox. We survived. Gray Fox húga. Frank and I. He protected me. He is everything to me. Kár, hogy ez a Metal Gear 1-2-vel nem lehet, akarok játszani, mert érdekel a sztoria. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who's he? You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom, this America. But then he and my brother went back to continue the war. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. I knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Yes, that's right. 2 years. Huh? You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments. Dr. Clark? No. That was my brother. Viszont valami nem stimmel nekem. So that ninja, I mean Gray Fox, he's come here to kill me. I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox. Naomi, tell me something.
about foxdie? Foxdie is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. Okay. First, it infects the macrophages in the victim's body. Foxdie contains smart enzymes, created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the macrophages. They begin creating TNF-epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF-epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack. The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then the victim dies. Tévedek, megtakartam, de mindjárt elmondom. You mean the heart cells commit suicide? Naomi. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use foxdie. Huh? You weren't? No. You were injected with foxdie as a part of this operation. I just wanted to let you know that... No. That's not the whole truth. Huh? The real thing that I wanted to tell you was... Snake... Hey! What are you doing? Snake... Naomi? Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that foxdie was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. Colonel, you double-crossed me. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake? Szóval, Naomi most így fölvette velünk a kapcsolatot így titokba, és így coming out volt, hogy igen, beépült, és ő nem a Naomi Hunter, viszont a genetikai tudása az így valós, tehát az tényleg igaz, és elmondta, hogy annak a bizonyos Grey Foxnak a húga, aki az előzményekben konfrontálódott már Snake-kel, ugye Metal Gear 1-2-ben lehetett ez, és ugye állítólag ez a Grey Fox volt az a Cyber Ninja, aki ebben a játékban, itt találkoztunk vele, már egyszer harcoltunk vele, és neki a húga. És azt mondja, hogy igen, belénk fecskendezte ezt a foxdie vírust, ami ugye személy specifikusan ölt, a DNS alapján. És pont mikor még mondott volna valamit, akkor rontott be ez a ezredes, és megszakította a kommunikációt, úgyhogy valamit most így kurára nem tudunk. Még. Huh? Who's there? Azt mondja, ez állandóan föl kell, geci. Oké, nem hűlt vissza a kártya. Detonation code activated. Ready for launch. No! Why? I deactivated it. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed.
Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device and we were all getting a little worried. Mester is elárulta. Strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when I decided you might prove useful, Snake. What? Well, for starters, I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. We thought we'd get the info from you, but there was Fox Die. You mean you had this plan from the beginning? Just to get me to input the detonation code? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine to me. Their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know. If you come to where I am, that is. Where are you? Ez a Liquid, bazd meg. Close by. Most esik le a hangja ugyanaz, mint a Liquid Snake. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. Megölték a mestert, megtalálták a holttestet. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. Basz meg. So who is it? Snake, you've been talking to. Me, dear brother. Mondom, geci. Liquid. Ez kurva jó. Írok, geci. Mindenki átbaszta. Na most mi lesz? Most mi élesít... Tehát ez nem a leállító kód volt, hanem mi élesítettük, bazd meg a Metal Geart. Hú, a gáz van, szó szerint. Gázmaszk... Vagy jutok ki innen. Okay, help. Snake, gas. Do something. Snake, call Emmerich. He should be able to break through security. Tényleg, az Emmerich doki. Ottakon. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Viszont tartsunk ki egy percig még. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Oké, sikerült a dokinak. Még jó, hogy van ez a gázmaszkom. Bazen jó átbasztak minket. Egyébként ha meg nem csinálod meg, mégis akkor nem megy tovább a game-be, nem tudom. Aha, itt van Liquid. Liquid! Snake, did you like my sunglasses? Oh, you'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as Master? So I could manipulate you more easily. You performed quite well, I must say. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. Rendes jó a sztori, mint egy ilyen film. Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake.
What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us, so they could retrieve Metal Gear undamaged along with bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox Dye. Fox Dye? It can't be! Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder. Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. Nagyon jó amúgy. Most próbálom értelmezni, nyilván majd ordítás közben meg én is jobban megértem. Most itt a Fox Dye-jal van valami, ez a vírussal. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Yeah? Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye. But Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Lehet, lesz, nem tudom. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Ikrek. Ők ketten hát ilyen egy genomból valók. Úgyhogy ez egy nagyon nagy big fight lesz, gyerekek. Ikrek. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Átkos génekből. Les enfants terribles. Les enfants terribles. Erről majd mondok valami. You got all of the old man's dominant genes. Ez egy projektnek a neve volt. Les enfants terribles. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. So you're saying I'm the dominant one? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? But I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Huh. Some warped kind of love. Ha! Love? It's hate. His choosing me, knowingly, to be the inferior one? For this, I want revenge. Most már értem az indokát ennek a Liquidnek. You, who could kill your own real father. You stole my chance for revenge. Now I'll finish the work that Father began. I will surpass him. I will destroy him. You're just like Naomi. Well, I'm not like you. Csak nem akarok közepofázni. Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. You missed your last chance. You'll regret that forever. Na álljunk meg. Jó, hogy meg tudom állítani egy picit a Dolphin, most itt hagyd szedjem össze. Ez egy kurva fontos jelenet volt. A Liquid, a szőke félmeztelen, a gonosz, ő most kitálalt, hogy igazából az elejétől fogva ez egy még nagyobb átverés volt. Ez a Naomi a Pentagonnak dolgozott, viszont itt valahogy így a Pentagonnal is
van valamilyen korrupció, és hogy ez a, vagy lehet ezt most nem jól értettem, mindegy, itt most nagyon szó volt erről a Foxdie vírusról is, meg mit tudom én. Az egészet átívelő sztori lényeg viszont az, hogy most mondta el, hogy a Liquid Snake, tehát a gonosz, és mi, a Solid Snake, mi ikrek vagyunk, ugyanabból a projektből születünk. Na most mondta ez a Les Enfants Terribles, ez a francia neve volt egy ilyen titkos projektnek, amiben ezt a Big Boss nevű karaktert, ugyanis van a Metal Gear szériában egy öregebb karakter, aki korábban működött, tehát ő most ilyen 70 éves, vagy nem tudom, tehát ők most fiatalok, és van egy régebbi ember, akit úgy hívnak, hogy Big Boss. Vagy más néven a Naked Snake, tehát a csupasz kígyó, tehát ugye van Solid Snake, Liquid Snake, Naked Snake. Ő volt a Naked, tehát ő is egy, tehát a Big Boss is Snake. Sőt, ő az igazi Snake. És ez a Snake, ő egy ilyen, hát nem szuper, de egy ilyen nagyon csúcs katona, tehát egy ilyen nagyon baszó király, az hívják Big Bossnak. És az ő génjeit használták föl egy ilyen projekthez, amiben létre akartak hozni egy tökéletes katonát, Solid Snake-et. És mint a Schwarzenegger és Danny DeVito filmben volt, az ikrekben, hogy ugye létre akarták hozni Schwarzeneggert, de voltak ilyen fölösleges dolgok az eljárásban, amiből tehát a salakanyagból létrejött a Danny DeVito. Na és most ugyanezt mondta a Liquid, hogy ő csak a salakanyag, tehát ő csak a járulékos szemét. De azt mondja, hogy mégis őt választotta az apjuk, ez a Big Boss. Most ez nem tudom, ezt hogy értette. És igazából ezért lett ő ilyen gonosz, ebből az elnyomásból, hogy ő csak a Solid Snake-nek így a szarja igazából. És ezért döntött úgy, hogy ő bosszút áll, meg neki ez a baja, hogy ő csak egy melléktermék. De egyébként ikrek, tehát ugyanúgy ő is erős, gondolom, meg mit tudom én mi. Ja. Úgyhogy most megtudtunk egy fő dolgot, ami még később kurva nagy lényeg lesz, és későbbi játékokban, konkrétan a 3. részben is, meg azt hiszem a 4-ben nem, az 5-ben, ami a Phantom Pain, és az a fő célom, az egy modernebb játék. És az egy kurva jó game. Abban fogunk menni magával Big Boss-szal, tehát az korábban a 3 is, meg az 5 is korábban játszódik, ahol magával Snake-kel megyünk, tehát Big Boss Snake-kel. Tehát igazából ilyen hasonlású, hát ilyen fiai, de mégse klónjai, ez a két Snake amúgy. Mondjuk ezt még nem tudom, hogy most tényleg konkrétan ilyen labor fiai, vagy konkrét klónja a Solid a Big Boss Snake-nek. Ezt nem tudom, de az a lényeg, hogy ilyen rokonság van köztük, de nem természetes úton, hanem ilyen labor körülmények között hozták létre őket. De Big Boss-szal is fogunk játszani később egyébként. Tehát ő is egy fontos karakter, és egyébként ő is egy pozitív karakter, de valamiért később ilyen befeketedik egy kicsit így az image-e, tehát így van amelyik játékban, például most is úgy emlékezik, hogy ő egy ilyen nem túl jó arc. Nem mondom, hogy gonosz, de valami történik majd, de azt majd nyilván majd később megtudjuk. Na, és akkor most kanyarodjunk vissza ide. De ez most egy kurva fontos info volt, majd ugye a későbbi nézőknek is majd ugye lehet, hogy ez így jó lesz, de ti majd ugye feliratozva látjátok, mert megcsinálom majd a feliratot. Csak most így próbáltam itt összeszedni itt a gondolatokat.
to the 21st century! Beindította. És hogy fogjuk megállítani? Hát én is ezt kérdeztem, hogy állítom meg. Na hát, majd mindjárt hívjuk a szakértőket. Kérem a telefonos segítséget, vágó úr! Kurva nagy vicc. Ezt végigvisszük a héten, el is kezdem a 2-t. Nagyon megküldjük el MGS-t. Nagyon. Legalábbis a 2, hát már 3,3-mal még a Peace Walkerrel is nyomjuk majd. Phantom Pain. És tudjátok, mit találtam ki? Na mindjárt elmondom. Majd a stream végén elmondom, hogy mit találtam ki, című nóta. Emeltek, amúgy 2 endingje van. Aha. Hova? És mit kell csinálni? Aha, MG-Rex. Ajaj. Azt a kurva. Hát, anyád. Mivel lőjem? Hát, nem. Au. Köcsög. Köszi. Aranyos vagy. Jó, akkor... De válts már át, ez hülye. De miért nem vált át egyből, bazd meg? Ez nem kutya ez a gép amúgy, ezt kell mondjam. Messzebb, lehet, hogy nem is közel lenni hozzá. Megvegyük fel a armort. Ha, oké. Köszi, buzi. Nem igazán... Nem sérül ez a Rex amúgy.
Nem vágom, mit kell csinálni. Picit sérült? Hát, nem tudom. Az meg mindig rosszkor lövöm. De miért nem vált át? Hát öcsém ez olyan, mint hogy bolykottálná, bazd meg ezt, hogy várj csak jól. Átváltom és nem azonnal. Most átváltom? Na. De nem sérül, nem tudom mit kéne csinálni vele. Várj, erre még nem gondoltam. Persze, érjem autó. Ja, nem jó. Nem értem. Most ki van ütve? De nem sérül. Most sérült, bassz meg. Ezt a csaffot kéne még neki elbaszni.
Igen. De most nem tudom, hogy damage-eltem meg egyébként. Aha, azt a izét kell lőni, ezt a kis... miért? És mi baja van? De ne ezt! Hát... Mi az, geci? De jó, hogy becélzott még ebbe az évbe. Jó, ez... Egyébként nem tudom, akkor miért van a három másik, akkor miért nem csak azt tudom célozni. Ezt a nem tudom miért, az ilyen dobszerű valamilyen. De közben a Metal Gear mégsem annyira nagy elpusztítatlan fegyver, hogy igazából egy rakétavetővel is szét lehet lőni. És eddig ezben nem is az a baj vele, hogy elpusztíthatatlan, hanem hogy olyan csapást tud mérni, ami így mondjuk kivétetlen ilyen nukleáris szinten. Megjött a ninja. Get away! Gray Fox. A name from long ago. It sounds better than Deep Throat. So it is you. Ja, ő volt, aki súgott is. You haven't aged well. I'll send you back to hell!
érzem, hogy nagyon komoly arzenálja van ennek a ninjának amúgy. Kardja is, meg van ilyen izé. Jó az a ruha is. Fox, why? What do you want from me? I'm a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi. You are the only one who can stop her. No, I can't. Why? Because I'm the one who killed her parents. Csú. I was young. Ő ölte meg a Naomi szüleit. Couldn't bring myself to kill her too. Oh, I felt so bad that I decided to take her with me. Így el van magába át. I raised her like she was my own blood to soothe my guilty conscience. Even now, she thinks of me as her brother. Fox. Outwardly, we may have seemed like contented brother and sister, but every time I looked into her eyes, I trembled with fear. Tell her for me. Tell her that I was the one who did it. There you are! We're just about out of time. Here's a final present from Deep Throat. I'll stop it from moving. Fox! Egyébként azt a feelinget, azt én is szeretem ilyen B-filmekben, amikor így akivel eddig harcoltál gonosz, és úgy kedvelhető is gonosz, az így már automódon így barátja, tehát hogy így segít. Volt ilyen több film, és akkor mindig az, hogy ez az geci, még a izé is jön, amikor már jön egy újabb, még gonoszabb geci. Például a hasonló ilyen dolog, ami egy az egybe ez csak nem úgy, hogy gonosz méze, amikor a Rocky-ba Apollo lesz Rocky egyik legjobb barátja. Tehát eleinte ők ellenség voltak, még nem. Instead of foxhounds, we use royal harriers! Fox! How strong is that exoskeleton of yours? Le is vágta a karját. Snake, are you just going to sit by and watch him die? Ez most lehet, hogy tényleg meghalt. A cornered fox is more dangerous than a jackal! Eddig amúgy kurva jó. A finálé. Most már végig toljuk, mert mire kell ennyi idő. He destroyed the radome. Elméletileg ez a vége, úgy tudom. Meg hát olyan elég ilyen mély főbossz finálé van. Impressive! You are indeed worthy of the codename Fox, but now you're finished! Now, fire the stinger! Fox! Can you really shoot? You'll kill him too! What? Now, in front of you, I can finally die. It's no good. I can't do it. After Zanzibar land, I was taken from the battle, neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon it will finally end.
Most nem értem, nem. Erre? De mi? Bazd meg! Bazd meg! Istenem! Ezt nem hiszem, elváltok. Amíg eljutok oda... Jó, sikerült. De most... It's no good. I can't do it. After Zanzibar land, I was taken from It's the no battle. good. I can't do it. Truly alive, It's no good. I can't do it. An undying shadow in a world of light. But soon, No, I can't do it. soon it will finally. Na, ezt akartam visszatölteni, mint nyomtam egy izét, de nem... Mégse ezt nem ment... Itt most nem mentett safe state-e. De nem tudok lőni! In front of you, I can finally die. After Zanzibar land, I was taken from the battle. Neither truly alive, It's no good. I can't do it. It's no good. Azt írja, hogy nem tud lőni. But soon, It's no good. It's no good, I can do it. Do it. Nem F5, bazd meg. Jó, mindegy, basszom, nem ezt, nem, most meg quick save-et nyomtam. Die! Fuck! De azt sem engedte, semmelyiket. Snake, we're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. Foolish man! When death is entreated, the battle is decided. You see, you can't protect anyone. Nem, a long play-ben nem, ott se lőnek. Amúgy nincs, tehát itt nem tudsz lőni. Vagy nem tudom. Basszó katona. Igen, jó. De akkor miért dobjam el ezt? Most nem értem, most miért? Próbáltam mind a kettőt. Oké. És van katonám. There you are! Jó, azért nem jó. Van járat, csak. Nincs katona. De miért? Az fölvettem. Ez mekkora lenni szétkúrni a karddal, geci? Ezt én nem adnám. Buzi vagy. Jó,
most a csávót kell lőni, a likvidet. Tudom már miért van a többi rész, hogy összezavarjon. Hogy ne tudjuk üzélni föl. Ez marra érdekes. Lehet most kéne meg, mert nem marad egy helyben. Puszi vagy. Megvan. Ja, tudom, az ilyen katonás, igen. Nem egy T-Rex, bazd meg ez a Metal Gear. Na? A Metal Gear című játék, tehát a leges-legelső játék, ami valaha megjelent, abban annak is a végén ez van, hogy egy ilyen Metal Geart kell elpusztítani, ez a főboss, egy ilyen lépegető, ilyen tank. És ott a Big Boss, tehát maga első Snake, várjál? Várjál, rosszul mondom? Hát, hogy rosszul mondom, na. As long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I'm done fighting. Jó, téged is meg kell ölni. What are you really after? The restoration of the era when warriors such Tudok as nézelődni. Ez mekkora feature volt annak, hogy cutscene-ban nézelődsz? Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict shall breed conflict, new hatreds will arise, and our own biosphere shall steadily expand. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Isn't that reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie. So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing, that's why. What? Are you denying it?
Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face as you delivered the coup de grace. Oh, it reflected such vitality. You're wrong. There is a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Created? Erre kíváncsi lennék, hogyha nem úgy történt volna, tehát ha nem ölöm meg azokat a tanákat, akkor most nem tudná ezt mondani. Lehet, ez egy másik ending. Mert öltünk, tehát volt erre példa. The person that they chose as the model was a man known then as the greatest living soldier in the world. Na, ha lesz ebből egy PC-s kiadás, és TPP mód, akkor kiviszem újra, és megpróbálom a másik endinget. Father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method? They fertilized an egg with one of Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. 8 klón baba. They transferred the clones to someone's uterus, and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. Aha. We were accomplices in murder before the day. Összesen 8 ilyen lombik baby született a Big Boss DNS-éből, de ők ketten voltak a legerősebbek. Többit azokat így kinyírt, megölték, nem tudom, elaltatták. They weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed. To create you. I got all the recessive genes. You took everything from me before I was even born. But you and I aren't his only children. What? Egy pillanatra hagyják meg, itt tök jó a sztori, viszont egy picit itt úgy érzem, hogy Kojima nem tett ebbe is egy ilyen csavar, ha bár lehet, hogy ez még nem igaz. De én itt beletettem volna azt, hogy ezzel a projekttel, amikor létrehozták őket, akkor tehát nincs egerem, nem, de tehát a fő baba, aki a tökéletes egyed, én úgy csináltam volna, hogy likvid legyen, a gonosz. Tehát, hogy őt akarták, ővele akartak tervezni, de aztán ő gonosz lett, vagy nem tudom mi, eltévejedett. És maga Solid, ő a melléktermék. De a végén ugye kiderül, hogy mégiscsak ő jobb, vagyis hát ő le tudja győzni a jó, a tökéletes. Tehát ez is sokkal ilyen drámaibb lett volna. De most hogy pont a főhősünk, ő a jobbik egyed, ez egy kicsit olyan és akkor szegény melléktermék, meg ő a gonosz, hanem pont fordítva, tehát hogy ő neki kellett volna mondjuk úgy gonoszszá válni, hogy a fejébe szállt ez a dicsőség, hogy én vagyok a legjobb, meg enyém a világ, meg miért legyek csak így ilyen klónkatona, meg mikor én vagyok a szuperember, tudod, ilyen ilyesmi. És akkor mivel született még egy baba, Solid Snake, őt így kiképezték ilyen katonának, mert mit tudom én, ez a Campbell tábornok, ez nem akarta, hogy megölje, szegény. Tehát, hogy valami ilyesmit csináltam volna, és a végén kiderül, hogy igazából ő a silányabb, de mégis egyébként nem. Értitek itt ezt a de lehet egyébként, hogy még ez bekövetkeztet, csak lehet, hogy rosszul tudják, hogy ő volt a jobb, a szőke. Nem is mit tudom én. Na, mindegy, de egyébként jó így is, csak így, én ezt még így megcsavartam volna. The Genome Soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But unlike us, ezek a katonák is ilyen klónok, amúgy ilyen kis klónok.
With the completion of the Human Genome Project in the last century, the mysteries of humanity were laid bare. Thanks to Father's DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the proverbial killer instinct. Those soldier genes were transplanted using gene therapy into the members of the next generation special forces. That's how they became the genome soldiers. Huh? That's right. Ezek The klónok. genome soldiers that you've been killing right and left are our brothers with the same genes as ours. Ja, hogy ők is a izéből vannak a Big Bossból, csak gondolom ilyen kicsit ilyen silányabb verzió. They are our blood brothers. And Ezek they were mind born of klónok. many an ultimate sacrifice. Sacrifices? Human experiments. Huh? 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Valamivel beizélték a katonákat, és volt ilyen mellékhatása. Ez a Gulf War szindróma. That was just a cover story issued by the Pentagon. First, they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons. The poison gas detection units and the anti-sarin injections were all just to cover up the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes. They too are our brothers and sisters. So the Egész hadsereget csináltak Big Bossból amúgy. Success? Don't be a fool. They're a complete failure. We're on the verge of extinction. What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Nature tends to favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem, signs of symmetry. So do I, as do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? Because it increases the chances that shared genes will be transmitted to future generations. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. That we will help our blood relatives is inscribed in our very genes. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond in order to break the curse of my story. And to do that, first, I will kill you. Na, dobálnak így órát, utána jön valami. Look behind you. Ott a Gáré. Milyen szépen kidolgozták a kis csajnak. Pufikája. Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl. Stupid woman.
falling in love with a man who doesn't even have a name? I have a name. No. We have no past, no future. If we did, our fate is nothing but what is determined in the genes we inherited from our father. Let Meryl go. As soon as we finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, answer me! The Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? To bomb the place. What? Not only that, B-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. They're carrying B-6113 Most, hogy megtudta a Pentagon, hogy elpusztult a Metal Gear, bombatámadást indítottak az a bázis ellen. Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence, along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. How? I may be only a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But Colonel, if you do that... It's okay, Snake. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Merrill was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You'd better get out of there, Snake. Are you sure? It'll be bad for you. Don't worry. It's the least I can do for you after all the lies. Colonel. I'm ordering them to cancel the bombing run. After that, there's no turning back. Huh? What are you doing? Aki lejt. Mei Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it! What happened? Snake, the Colonel! Roy Campbell has been relieved of duty. This is the Secretary of Defense, Jim Hausman. Put the Colonel back Védelmi miniszter. He's been placed under arrest for leaking top-secret information and for the crime of high treason. Ridiculous. Yes, he is a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a speck of evidence left. I'm sure the President would want the same thing. The President ordered this? The President is a busy man. I have complete authority. Igen, a Fox Die az a vírus, amitől szívrohamot kapnak, és most ugye benne van a Solid Snake-be is. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Damn it! You'll be murdering everyone here. The scientists, the Genome Army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So you didn't mean to kill the DARPA chief after all. He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little secret. You can't be allowed to live. You're just the lingering ghosts of a system that is no more. Well, do try to get along in the time you have left before the bomb. Oh, there's no way out for us. Let's finish this before the airstrike.
You stole everything from me. I shall nullify you and your genes, and I will take them all back. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Nem is ezek bunyózni fognak? Do you see this? Legyen már egy jó bunyó. This Ja, jó, will be ilyen the time limit for our move is. final battle. When death comes for this girl, this nuclear module shall vanish from this world as well. If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of love before the end. Mondom. Bunci lesz. And if you cross this line, you'll fall. At this height, it'll kill even you. Majd a kettőt azért megpróbálom majd én 2 óránként csinálni. Csak ugye sokszor volt olyan, hogy így szarakodtunk, és így nem tudtam így teljesen mindig. What's wrong, Snake? Az meg! Is that all you've got? Better hurry! It's going to blow! You're out of time! What's wrong? That's me. Anyád. Na jó, persze. De mi? De mi? Ezt én hogy tudom megcsinálni? Szóval... What's wrong, Snake? Better hurry! It's going to blow! What's wrong, Snake? Is that all you...
Persze. Ah, persze. De ez mekkora egy geciség. Az meg... Na. És cutscene... De is cutscene-ben legyen amúgy jó. Nem, ez most nem úgy jó. De most jön egy 10 perc duma. Sok a duma. Szia Attila! Na, van cutscene bunyó. Tessék, Gyuri, itt van. Azt, ez izés volt. Van Damme filmből a replikásba voltak ilyen jelenetek, hogy ugyanazokat a move-okat nyomták és ugyanúgy összerúgtak, ez kurva jó. Meg azt hiszem a Jet Li az egyetlen, de is volt ilyen hasonló. Az igen, állkapocs törés. X-ray hol van? Snake! Ez úgyis kevés volt a cutscene-kel még. Igen. Ja, nem baj, filmet nézünk, nem? Nem, és nem robban föl a cucc? 2 perc valamennyi volt. Snake! Meryl! Na, most gyorsan nézd meg a csöcsét, most van álljon. Ez félre. Meryl! Meryl! Snake? Is that you? Ezek fognak élni. Snake, you're alive. Thank God. Meryl. Meryl, are you okay? Higgyétek el. Are you okay? Is that all you can say? Már ez nap este már. Ez már kufirc. Meryl, you must have been terrible. It wasn't that bad. I didn't give in to the torture. Torture? And things even worse than that. Aj, Gyuri. Nem, ez nem maradt meg. I was fighting too. Just like you. Jó van, Gyuri, jó helyen vagy, te én úgy érzem itt ezen a csatin. Fighting them made me feel closer to you. I felt like you were there with me. Ilyen emberekre van szükség az alakulatomba. Hát tudod. Ilyen elmeháborodottakra. I'm sorry. Don't say that. But it made me realize something. During all the pain and shame, there was one thing I was sure of. De van benne dráma, beszélgetnek. Ez tetszik amúgy, tetszik ez az egyvelek, hogy amúgy meg egy ilyen action cucc az egész, ilyen. Ennyire lehetne ez egy Dudikov film a 80-as évekből, és közben meg van benne dráma. Kojima lehet, hogy ezt próbálta, hogy a legtöbb ilyen 80-as ilyen B-filmekből, akciófilmekből ez hiányzott így a dráma, tehát a sztori az csak úgy ment, és akkor mindig mentek erre az akcióizékre. De Kojima meg azt mondta, hogy csináljunk egy ilyet, de
rakok bele drámát is. Tehát, hogy történetet. Na jó van, örülök Gyuri ennek, nagyon ennek. Én is örülök. Hát nem lett csauk. Snake, it's me. It looks like you stopped Rex. Otacon, good news. Meryl's okay. All right, you saved her, man. Good job. I got some bad news, too. We're about to be bombed. Oh boy, I guess we're considered expendable. Is there a way out of here? A way out? Yeah. You can take the loading tunnel to the surface. There's a parking garage right next to you. The tunnel leads from there to the surface. The door in front? No, it's a small entrance to the west of that door. How about the security? I just unlocked it. Who do you think you're talking to? I'll take care of security along your escape route, too. What are you going to do? Me? I'll stay here. Are you crazy? I need a little more time to take care of your escape route. But... unlocking the security doors is difficult work. Only I can do it. Otacon! Don't worry. I'm staying here. It's my own decision. Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear bomb. It won't hold. I'm through regretting the past. Life isn't all De about most loss. feláldozza magát a doki, hogy ki tudjanak menekülni. Neki folyamatosan fölül kell lépni a security izéket, és csak úgy, hogyha ott marad. Don't die on me. Same to you. Take care of Meryl, okay? I will. Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route. Thanks. Thanks. Oh, that sounds nice. I believe in you. Thanks, Snake. A dokinak annyi. Megijesztem. Let's get the hell out of here. What about him? Where is Otacon? He's fighting right now. With his old self. To be the man he wants to be. He's fighting for us too? Yeah, and I don't want it to be in vain. Me too. Na, haladjunk már. Azért, tényleg azért az se jó, nagyon túlzásra viszik, ez sok dumán. És neki van csak a végére. Jó van, Snake, gyakorolgasd ennek Pinának a tartogásán. Csak ott kell majd ráncigálni. Hát Snake teker egy kurva jót. Mamarosan. Legalább ez megnyugtató. Becsalja a kígyót, Snake! Tudod, így megkérdez, mert is láttad már az igazi Snake-et? Nem. A félszemű kígyót láttad már? Nem én vagyok a Snake. Ő a Snake. De nem is tudod, miért hívnak Snake-nek. A méret. Kígyó. There's my sneaking suit. Hurry up. De most mi ami így omladozik, most nem tudom. Hurry. A kígyó bűvölő Meryl, azaz. Amúgy jó ez a karakter, nekem így szimpatikus, és egyébként kíváncsiak Big Bossra is majd. Ő kicsit ilyen öregebb róka, ilyen veterán amúgy, ilyen félszemű, meg szakál szivarozik, milyen seppelyek vannak rajta. Ők, ugye a Solid Snake, ők fiatalabbak, mert ugye klónok. Just special, Let me drive. Damn, a surveillance camera.
fegyom sem. Ez kurva jó. Anyád picsáját már, bazd meg. És mi csinálsz, Snake? Bazd már meg. Meg fog halni. Ennyi, illetve nem tudom, mit fog csinálni. Csirésonom. De szar ez a célzás, bazd meg. De bazd már meg, nem igaz. Most megint egyszer eltalálna. Nem valami fasza. Aj, ez is jön. Bazd meg. Mondtam. Mondjuk azért... Bazd meg, ott az izékó volt egy résen, amikor futottunk, és nem vettem föl. Ez így nem jó, bazd meg! Faszom, én nem lehet full HP-n. De ilyenkor miért lő meg? Ez így marrára nem jó, hogy egy lövés vagyok, bazd meg. De miért nem, ilyenkor miért érdekes, sos mindig akkor nem találom el. De ezt nem értem, le tudok bukni valahogy, vagy mi? Egy csomó cuccom volt, azt miért nem kaphattam vissza a ruhájával? Várjál, most hagyom, hogy... hát, hogy csak... Csak hogy honnan több, most az a baj, quick save-et. Aha, nagyon jó. Oké, jó, most örülök. Jó, itt nyomok ki quick save-et, és felveszem ezt a buziration-be, azok nem igaz. Jó lenne, ha nem...
lenne, ha itt nem menne le a HP-m. Nincs résen, csak megnézem. De van! Hát, oké. Bocsi, csak nem könnyű, meg milyen van még. Ez a hülye célzás, már megint bazd meg. De ez akkor úgy meglőnek, geci. Ez kurva aljas dolog amúgy, most megmondom őszintén amúgy. Meglőnek és szétbassza, akkor legalább ugyanott legyen már a célkeresztem, bazd meg. Hát tudod... De hülye vagyok, mert... És ezt kéne nem a... Jó, tehát nem a katona, jó, és már jó, hülye vagyok, bassz meg. De csak jönnek. Oké, akkor itt merek most x-évelni. Szerintem itt csak a hordókat kell, hogy... tudjunk tovább menni. De nem, itt a katonákat kell, jó. Oké, ez most egész jó. Itt is egy quick save. Igen, mert nem lőttem szét a hordót. Ez a nagy probléma. Jó. Ez egész jó. De mitől csökken a HP-m? Oké. Akkor itt is nyomok egy quick-save-et. Oké, jön ez a buzi, és benyomok egy résön. Nagyon jó. Bocsiját kéne szétölni, nem is tudom. Lehet, kocsit kell.
Sikerült? Look, Snake, daylight! Megint ez a szar irányításom, hogy kicsit ilyen vesztőpontja ennek a paripája az élménynek, de amúgy jó. Bazd. Egyébként ez dolfinos quicksave nélkül nagyon szívás lenne a játék, aláírom. Még meg tudom állítani, meg ilyenek, ugye kurva jó az emulátor egyébként, ezt aláírom. Azt a kurva a gyerekek, Neo megvigyelni. Dur! Az. Majd kipróbálom, hogy lehet, hogy 2 részbe vágom majd szét ezt a streamet, két órásba. Megnézem, hogy YouTube-ban hogy tudja ezt megoldani, mert most meg jeleneteket tudok kivágni egész faszán, tök jó megcsinálja a szerkesztője. Ja, Keanu, te vagy! És azt is megnézem, hogy nem tud-e egy videóból 2 ezért csinálni, és akkor 2 órás lesz. Ez mindig élvez. Na, final showdown. Snake. Kígyó. Snake! Fox Die vírus. Nem? Fox? Die. Róka halál. És akkor Solid Snake-ben nincsen? Vagy most mi? Most ezt nem értem. Nem úgy volt, hogy benne van? Fél órás cutscene kemény kígyóval. Kemény kígyó. Én inkább úgy mondanám, hogy Solid, ugye jó, azt tudom, hogy szilárd, tehát szilárd kígyó, de... Hát nem is tudom, mit lehetne ezt megfogalmazni. A Liquid Snake-re van egy tök jó magyar szó, hogy lágy kígyó. Lágy kígyó. A Solid Snake, az nem tudom. Kemény kígyó. Kemény. Vagy ütős kígyó. Nem. Nem tudom, hogy lehet ez magyarul. De igazából Solid is egy magyar szó. Solid kígyó. Hát talán ez Solid kígyó. Don't say it, Snake. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Hát a Skybox egy kicsit csúnya lett, mert úgyse nagyon voltunk kültéren is, és nem az eget néztük, hanem a padlót. Colonel! Are you okay? Colonel, what happened? The Secretary of Defense has been arrested. Early retirement. Arrested? Letartóztatták a védelmi minisztert. Into contact with the president. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Bazd meg, a izék kavart az egész szart a miniszter. És fölhívta az ezredes az elnököt, és lecsukták a védelmi minisztert. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Thanks, Snake. Colonel, you can rest easy. Meryl's fine. Really? Thanks. Thank you, Snake. Snake,
I'm sorry I kept a lot of things from you. It's okay, Colonel. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. Me neither. I better not show my face around there. No danger of that. You two officially died after your jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. There's also a helicopter waiting for you at the Fox Islands. Dr. Hal Emmerich should be somewhere on the base. I want someone to bring him in. I understand. Leave it to me. Okay. Roy. Are you going to be okay? Roy. Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all of Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I'll look forward to that. Roy, just tell me one thing. What? About Fox Die. Meryl will be fine. She wasn't included in its programming. What about me? It killed Liquid. Naomi said she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling's with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake. És most egy óra duma jön. Naomi. Gyermek. I heard about my brother. Fox, no, Frank wanted to tell you something. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Frankie said that? Yeah. He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. He fought on sheer willpower until the very end. Maybe now he's finally found some peace. My brother was already dying. Ever since he fought with you in Zanzibar land, he's been like a ghost. Képzeld, hogy ezt megcsináltak, hogy felvették meg mindent. Tehát nem csak végignézni lehetett hosszú, hanem megcsinálni is. Naomi, Liquid died from Fox Die too. What about me? When am I going to go? That's up to you. What do you mean? Everybody dies when their time's up. Yeah, so when's mine up? It's up to you how you use the time left to you. Live, Snake. That's all I can say to you. Tehát nincs benne a vírus. Each person is born with their fate written into their own genetic code, inscribed into their genes. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before, the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was, where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought if I knew that, then I'd know what path I should take. Tehát most nem a Solidba volt benne az izé? But I was wrong. Most akkor hogy halt meg a I Liquid? didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that its genetic information houses a person's strengths or destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether you've been programmed or not isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm gonna choose life too.
Na, csókod már meg, bazd meg! Hát basszom. Jobban szurkolok, mint a Titanicnál, bazd meg. Basszom, nem szeretem az ilyet. Nem csókoltam meg, bazd meg. Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. Living is a link to what will come. All life is tethered to Még the azt future. vége, és még egy jelenet. Sírok. Loving each other, teaching each new generation, then the world can change. I finally realized it. És hogy megnézem majd még azért a kettő, belenézegetek, hogy mennyi, hogy fut meg, most mi van, mert múltkor csak beállítottam a modot, meg a resolution, meg ilyenek, aztán... De a héten szerintem elkezdem a kettőt is pénteken, és ezt mondom neked. Look, I Jó. found this. Let's keep it as a reminder. Of what? A reminder of a successful mission? Or a reminder of the first time we met? A reminder of how to live. De mernék most megint egy pizzát. Until today, I've lived only for myself. My survival instinct that tells me not to die. That's all the motive I've had in my life. That's not just you. That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. Hát igen, most már barátzóna van? Nem figyelj, most egy picit nem figyel, 10%-ig figyeltem, hogy miről beszél. És majd feliratozom. Maybe it's time I live for someone else. Someone else? Yeah. Someone like you. Maybe that's the real way to live. So, where to, Snake? David. My name is David. Okay, so where to, Dave? I think it's time we look for a new path in life. A new path? Path. A new purpose. Will we find it? We'll find it. Kicsit ma megkönnyebbültem, igen, egy pici köves, mondjuk még mindig nem vagyok nyugodt, mert ez az ér miatt egyébként lehet még probléma, úgyhogy bármikor. De valahogy remélem, hogy nem lesz ebből nagyobb gáz. De a zöld hályok kilőve, tehát az nincs. Az nincsen. Mert az is egy gond lenne eléggé. Szar. Bár azt mondta Doki, hogy annyira nem kell tőle beszarni, mert lehet kezelni rendesen, nem aki 20 évig él vele. Meg a mások is mondták már ezt, csak hát ugye. Azért na, inkább ne legyen, az a jó. Meg azért mozgolódok sűrűn, mert lehet az is baj, hogy kurva sokat ülök a gépet, és nem mozgok. És azért most észrevettétek, hogy tornázok, meg az arcom szoktam így a vérkeringésen az így serkentő. És sokszor van, hogy itt ülök 4 órát így ebbe a pózba így. De még a szemem sem mozog, csak pislogok. És az kurvára nem jó. Csodálkozok, hogy vérképződés van a testemben. A 80-as években több mint 60 000 nukleáris fejet... Mi van? Igen, ez egyébként ez egy valós tudsz, hát volt egy ilyen egyezmény, hogy lecsökkentik ezeknek a nukleáris fejeknek a számát. 2000, igen, 20 000, hát de még ez is sok, tehát egy is sok szerintem, egy darab. Solid Snake, David Hayter, Liquid Snake, Callum Clark. És valami ismerős név. Vulcan Raven. Nem Vulcan sokat képni. Hát ez még talán a jobbik. Na,
Gyerekek, hát el se hiszem, hogy kimondom ezt a mondatot, valahogy így soha nem gondoltam volna, hogy én valahogy ilyen Metal Gear játék... Tehát mindig az volt, hogy mikor így láttam így a Metal Gear játékot, tudtam, hogy ez így létezik. Mindig is tudtam, gyerekkorom is tudtam, de így valahogy is soha nem érdekelt. Így leszart, Metal Gear, faszom, ja, meg Japán, faszom nem. És soha nem gondoltam volna, hogy egyszer azt mondom, hogy végigvittük a Metal Gear Solid 1-et. Érted? Úgyhogy végigvittük. Tehát maga a sztori egyébként kurva jó. Tehát érdekes tényleg ez a Kojima vízió. Tehát ilyen gagyi koncepció van feltöltve sztorival. Oké, most itt kicsit fúba nyomták a kretén, de ez ilyen japós izé is, hogy sok a duma, de legalább, tehát sok, de legalább van benne tartalom. Tehát nem az, hogy semmiről dumálnak, mert egyszer se volt olyan cutscene, hogy úgy éreztem, hogy semmiről beszélnek. GG, köszönöm szépen. Tehát úgy összességében ez így tök jó volt szerintem, ez egy kurva jó játék volt. Ez egy kurva jó sztori volt. De mint csak simán játék, úgy annyira azért nem volt jó. Nem mondom azt, hogy nem élveztem a gameplayt, mert volt benne élvezet. Tehát az előrehaladás élménye az tök jó. Tehát úgy, mint a Resident Evil tudom megmondani, mikor úgy... Ott is ez van, hogy igazából azon a kis területen vagy, ahol vagy, mert ez se volt egy nagyon sok terület, tehát ilyen 6-7 ilyen főbb szektor volt, és annak volt 2-3 emelete némelyiknek, és egy csomószor vissza kellett rohanni, mert akkor már meglett a 7-es szintű kártya, akkor most megnézted, oda visszamentél. A Rezibe is ez a jó, hogy örülsz, mikor megszerzel valamit, és akkor már visszamehetsz oda, amit láttál, de még nem tudtad kinyitni. Tehát ebbe jó volt a gameplay, ez ilyen tipiki, ilyen japán. Viszont maga az irányítás, az baszott szar volt, tehát ez komolyan mondom, a top 10-ben benne van, szerintem a top 3-ban a legrosszabb irányítású játékok között. Viszont érdekes mód, tudjátok milyen vagyok, kurára tudok káromkodni, meg fölbasszani az agyam ilyen hülyeségeken. Valahogy úgy mégsem baszott föl. Tehát, hogy szar volt, meg minden, de... Jó, most itt lehet, hogy hálás lehetek annak, hogy ez a Dolphin emulátorban bele van építve ez a save state funkció, tehát egy quick save, quick load. Mert nyilván az lett volna, hogy mindig ott a mailingnél ott menteni, oké, felülír, igen, oké, és ha meghalok, akkor vagy continuezok, és akkor valahova visszabasz, mert egyébként van checkpoint rendszere. Vagy a saját szévemet mindig visszatöltöm, tehát úgy biztos, hogy szopás lett volna. Úgyhogy ez kúroskot segített azért, ez a quick load kicsit, csak nyomtam, most itt nyomok, és akkor mindig visszatöltött, meg rögtön vissza tudtam tölteni. Ez amúgy a többi részben nem lesz, úgyhogy ezt most itt próbálom nem megszokni, inkább úgy felfogni, hogy ezt így most megúsztuk. Viszont a többinél legalább jó lesz az irányítás, és jó lesz a kameranézet, úgyhogy valamit valamiért. Na, tehát, hogy nem kúrt föl a game. Meg nem vette el a kedvem önmagától, tehát úgy érdekes ez így furcsa, mert én azt vártam mondani, hogy nem mondom, hogy ezek a végére úgy föl fog baszni, hogy már elegem lesz az egészben, és nem. Valahogy úgy nem veszített el a játék. Ettől függetlenül, hogy baszott kurva szar volt az irányítás, meg a kamerarendszer. Tehát ez a kettő, ez nekem sosem működik. Tehát, hogy valahogy mégse érte el ezt. Nem mondom, hogy így ebben a formában fogok játszani ezzel a játékkal. Max akkor mondom, hogy kijön mondjuk egy PC-s remake ebből a Twin Snakes-ből konkrétan, és ahhoz is készül esetleg ilyen mód. Akkor lehet róla szó. És akkor megnézzük a másik endinget, amit utána olvastam egyébként az Emmerich doki ending, de egyébként most nem halt meg a doki sem.
Tehát, hogyha most nem bombázták le a bázist, akkor a Doki sem halt meg. Az, aki ott maradt végül, hogy majd ő felügyeli a dolgokat. Például vele most nem tudom mi... Nem tudom mi történetet. Akkor emelik kell. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether you've been programmed or not isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Yes, sir. The entire unit was wiped out. Yes. Yes, sir. Revolver, thanks to the vaccine. Yes, those two are still alive. The vector? Yes, sir. Fox Die should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, there are no other records. They've all been deleted from the base's computer. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Ez nem ő? Most ez ki ez? Yes. Yes. Liquid is dead. Valakivel telefonál. The winner after all. That's right. Until the very end, Liquid thought he was the inferior one. Of course, the other one thinks so too. Yes, sir. I agree completely. It takes a well-balanced individual such as yourself to rule the world. Yes. Yes, sir. No, sir. No one knows that you were the third one, Solidus. What should I do about the woman? Yes, sir. I understand. The surveillance will continue. Yes. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Ó. Na, 10 óra, 13 ment. Jó, hát ez a mentés, ugye ez az, hogy igazából nem a rendes mentés használtuk, csak a végén. 60 enemy töltöm meg. Codename hiéna. Clear code. Érdekes. Ez nem tudom mi ez a... Bandana. Yes. Van New Game Plus, vagy mi? Na, én is köszi a figyelmes kacok. Na, szóval annyi, hogy nekem ez így tetszett. Mondom, az irányítás az egy verőszar, de ettől félhetően nekem így működött ez a game. Ez jó játék. Én azt mondom, hogy ez egy kurva jó. Úgyhogy kíváncsiak a 2-re. Ugyanilyen hasonlít, tehát a grafika ugyanez. Tehát a Metal Gear Solid 1, annak egy picit ilyen más a grafikája. Ilyen PlayStation 1-es ilyen remegő kocka grafikája van. És utána kijött a Metal Gear Solid 2 ezzel az engine-nel, ami a Twin Snakes-ben van. Ebben, amit végigvittünk, tehát egy ilyen grafikai váltás. És szerintem egyébként tök jó grafikája, nekem tetszik. Különösen jó vannak kidolgozva az emberi formák. Hát a pálya az ilyen de hogy így jó, tehát nekem ez így tetszett. És azzal a Metal Gear 2, meg hát a 3-nak az engine-jével remake-elték az első részt. És ez a Twin Snakes, meg kicsit ilyen pár jelenettel több van benne állítólag, tehát mint hogy ilyen Directory Edition lenne. Úgyhogy azért is vittem végig ezt a Twin Snakes, és nem az eredetit, mert nekem az elég ilyen trágya, meg minden, nekem az úgy nem. De ezzel az engine-el nekem már tetszik, úgyhogy a 2 ugyanígy fog kinézni. Úgyhogy a Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty, Substance-el fogjuk majd folytatni a Metal Gear szériát.
És kíváncsi vagyok a további fejleményekre, mert még sok titok fog fényrederülni, meg majd idővel ugye mehetünk magába Big Boss-szal, aki a Solid Snake apja, és hát ilyen genetikai elődje. Ja, úgyhogy kíváncsi vagyok itt még a fejleményekre. Köszi, hogy itt voltatok, köszi a figyelmet, remélem tetszett. Majd a felirattal haladok, de végig fogom csinálni, úgyhogy még az első időkben most nem lesz. Az első rész most fogom majd feltölteni, ilyen YouTube-on aktiválható felirat lesz. Mert egyébként én is van, amit még így nem értettem, de majd közben ugye fordítom, meg nézem a szövegkönyvet, akkor az így világossá válik, de úgy szerintem a 70%-ban megfejtettük itt, hogy miről van szó, meg a lényeget. Jó, na, úgyhogy köszi még egyszer figyelmet, későbbi nézőknek is lehetek jók, puszi pacsi csá, ott is voltam, és várok mindenkit sok szeretettel majd a MGS2-ben, ha esetleg valaki ezt keresi a csatornámon, akkor majd nyugodtan keresse. Na, sziasztok!